Sziasztok, kedves nézőink! Sziasztok! Máma, Five Nights at... Jó van, na, Five Nights at Freddy's 4-jel fogunk játszani. Goméni. Akkor nézzük a műsort. 5 Until the Party. Anyám! Igen, kijelentett, te bolond. Mit kell? Enter? Jaj, egyem a szívét meg. Hopp. Már ezt fogod. Mi a hova menjek? Mi a szar? Miért ide rakod ember? These are my friends. Igen. De most komolyan ezért? Nem tudom mit kell csinálni, egyáltalán nem tudom, de nézzük akkor. Szerintem mit kell csinálni? Ó, elesett. Megbukottunk. Ezt medélni. Oh, tomorrow is another day. Megyünk. Na nézzük. Hopp. Első éjszaka. Nagyon szép. Most nézzünk, ez nagyon horror játék. Na, nézzük akkor. Mára. Ugyan kell visszafutni. Mivel? Vagyunk. Várj. Ja, aha, értem. Ide kattintunk. Nézd, és így lefelé. Ok. Jól van, így nagyjából így megértettem. Jól van, jöjj. Hadd világítsak el. Jó, cötörölöm. Control. Hogyan kell itt a hátra nézni? Na világíts. Ha ezt is így mind a ízi. Nem elég. Hát akkor nézzünk el. Világíts. Ne félj, nem lesz még. 1 óra van, csávónál 5 órakor, amikor láttuk azt a letöltési linket. Ott mi az? Lámpa, oké. Az no fucking problem. Ezt becsukjuk. Világíts ide. Hogyan kellett lecsukni? Jó. Hagyjuk a trappot. Ja, oké. Ott mi volt? De nézzed! De nézzed, ember! Nem erről szólt benne, hogy csak elfordulsz. Hogyan kell? Oké, nagyon fosó. Ne nyomjad már, amikor nézzük. De az mögöttem. Nem fordulj. Jó, engedd el. Hallottad? Kint a macska. Nem mozogott valami? Jó, hagyjad ott, na. Komolyan beleéled magad. Én. Engedd el, mikor akarom engedni. Nincs trap. Én azt hiszem a jobb ajtó az veszélyes. Nincs problém. Engedd már, nem mindig. Legyen a jobb, mi? Akkor. Merre menjünk? Ne. Legyen. Nem, megnyomtam. Láttam. Csika, hogy mi a neve? Láttam. Sárgaság. Épp, hogy oda néztem. Azt a rohadt. Na, meg egyet. Hát nyomjuk. Nyomjuk, fiam.
De csúnya voltál. Azt pedig nekem is 1 óra. Jó, jobbra nem megyünk többet. Jó, hangot azt mondjuk fel. Van a chicken. Chicken bom. Na akkor menjünk, akkor várjunk, erre már voltunk, ezt a utasítást már végignéztük. Igen, bla bla bla, tudunk mindenköben. Nem szabad kifogyasztani, ezt nagyon fogyasztod. Akkor inkább én fogok világítani. Ott lesz a csika. Egyenesre én nem szokom. Mit? Ha oda megyünk a jobb ajtón, akkor mindig így vissza kell húzódni. A lukba. De itt hogyan jönne be? Ez hülyeség, hogyan kerülne oda be? Nem lássuk, hogy bemegy. Mi? Turbinátorra kifúrtak egy lukat? Én félek. Itt nem lesz még 2-3 óra után lesz csak. Most hány óra van? Hát 1 nem. Mi? 1 óra van. Tényleg? Csak nem a gépi időt nézettük van. Hallgassd! Azt szívom. Ez az autó. Jó, oké. Fosok amúgy. Nagyon. Ez Nem volt, hogy semmi. nézd, Vissza. az a játék egyszerűen olyan szinten beugrik eléd az a maskara, hogy szinte nem tudod, hogy mit csináljál. Értitek? És akkor még hogy az ember úgy nem izél meg. Epilepsziás. Van cédet használom. Jó. Taktikásan játsz. Ott volt valami! Taktikásan. Taktika. Igen, taktika funkció. Csunaszkó. Hány óra? Ott van 2. A morning. Vagy PM. És úgy mennyit? És ha egy helyen maradsz, akkor mi van? Jó, oda nem megyünk, a balhoz most egy világítás, nézd! Oh, no problem. Jobb volna. Hallottad, valami mozgott? Hallottad? Ne, nézd! Jó, vagy már le. Gyerekek, Debil fasz. ilyenkor debileskedek néha. Nézd! Vissza. De ilyen pyro, ez. Ez komplet volt. Nézzem meg egyenesen. Ez van valami, ott nem volt olyan. Anyu! Oh, mamma! Ne nyomd. Taktika! Ne forduljál! Ne forduljál! Maradj, bazzeg! De hát egyszerűen nem bírom ezt, hogy idegek csinálják. Nézzel, ember! Ne! Mi volt ez? What the fuck? Nézed, ne! Ha nem nézed, akkor... Mi volt az a kis kulabula? Taktika, mondom, taktika. Taktika már, ember! Azt csinálom, nézem. Anyád, ott volt! Ott volt a kék ribizli. Láttad? Aha, oké. Ne. Oké, 2 ajtóból, vagy szembe, vagy hátba. Ott valami világít. Hallottad? Itt van. Itt van oldalt, itt. De most nem menjél be. Itt van, nem megyek. Taktika. Jaj, ne! Taktika, hopp.
Ez biztonságos volt, nem? Megnézek egyet, jó? 5 órakor kimegyek arra. Már 4 óra? 5 óra... Dadogos fasz vagyok. Ott volt nyugi, az nem félelmetes, csak fini. Finom, pina. Most. Ott volt megint! A jobb ajtóra nem menjél. De most egyet a jobbra megyek gyorsan. Ott volt Freddy, ott volt a Freddy, vagy melyik? Szerintem most végül. Nem, ezt meg kell várni. Szerintem a közepére akarják, hogy menjünk. Kérlek, legyen 6 óra, kérlek. Isten bizony megcsókolom az anyukát pináját is. Jó. Ne lélegezz a szárít. Na, szárított pina. Menjünk. Jó, taktika. Csináljuk meg ezt a szaros éjszakát, mert ha nem csináljuk meg, akkor megfogom, most ráverem a farkamat a nyakára. Menjünk. Az semmi, az csak ilyen rezgőfaszú. Kigetsz. Végre. Ütősebb lesz a második éjszaka. Jó van már, pittyogjál! Ó, 4 nap a partig. Oké, nagyon szomorú kis kuki vagy. Hiding. Csika-mika pina. Most mit kell csinálni? One stop you find him. Mi a faszom az? What the fuck? Mi ez a játék? Jézus Isten! Kéne fogjon a húgy a szemedből. What the fuck? Meg hátul is megijedtem, bazd. Tomorrow is another day. Holnap valami különleges nap, hova mi a fasz. Fun with plush trap. Hold, concerta. X skip get house. Mi a fasz? Oh, what the fuck? Mi a fasz csináltam? Mi a fasz csináltam? Mi a fasz csináltam? Hogyan?